Köszöntöm Önöket, ez az EPP politikai híradó április első kedjén, Hugo napján. Világszenzáció, hogy a Richter gyógyszergyár korrupció elleni oltást fejlesztett ki politikusok számára. A Magyar Gyógyszerészeti Hatóság nem engedélyezte az új gyógyszert, Tálai András szerint a gyógyszernek számos ismert mellékhatása van, és nem kockáztathatjuk hazánk szuverenitását azzal, hogy gyógyszerkísérleti tereppé tesszük az országot. Pénteki rádióinterjújában minden várakozást felülmúló sikerként aposztrofálta Magyarország repülőrajtját Orbán Viktor. A miniszterelnök úr azt is elmondta, hogy ennél többet nem mondhat, mert az orosz befektető érdekeire hivatkozva minden dokumentumot 30 évre titkosítottak. Semjén Zsolt új rekorddal éjfél után 2000 másodperccel nyújtotta be legújabb törvénymódosítási javaslatait. Az 1000 oldalas dokumentumot az országgyűlés gyorsított eljárásban hajnali fél egyre el is fogadta, a köztársasági elnök aláírása után 3:45-kor lépett életbe. Orbán Viktor nyílt levélben gratulált a 135 bátorak teljesítményéhez, de kifejtette azt is, hogy a jövő hozhat még olyan kihívásokat, amikor ez a sebesség sem elegendő, például ha poloskák próbálnák kirabolni a parlamenti Túró Rudi automatát. Ezért továbbra is marad a rendeleti kormányzás, és biztos, ami biztos, magánál tartja a kasszakulcsát is. A Lex, ami Lex néven elhíresült salátatörvény egyik legfontosabb eleme, hogy ezentúl csak tisztességes emberek vehetnek részt az ország vezetésében. A 4-es cikkely külön kiemeli például, hogy azonnal le kell mondania annak az országgyűlési képviselőnek, aki nem olvassa el azt, amit megszavaz. Bajer Zsolt szerint szabotás történt, a magyar kormány hivatalos hírcsatornáján, a TikTokon kifejtette, hogy úgy véli, semmilyen javaslata helyett a Mindenki Magyarország Néppárt programját sikerült megszavazni. Bajer TikTok videójának hatására kisebb fajta pánik tört ki a fideszes képviselők között. Csak az olvasni is tudó fideszesek maradtak nyugodtak. Később ők is, mind a négyen, azt nyilatkozták, hogy a törvényről csak a közösségi médiából értesültek, azt elfogadhatatlannak és szuverenitásunknak veszélyesnek tartják. Kósa Lajos azonnali módosítóban javasolta a törvény titkosítását 10 évre. Vajda Zoltán, ellenzéki képviselő, ennek hatására szintén azonnali módosítóban javasolta, hogy inkább Kósa Lajost titkosítsák 10 évre. A KSH egyik szakemberének sikerült kihoznia 2025 márciusára a miniszterelnök úr által ígért 1 millió forintos magyar átlagfizetést. A kormány a jó hírt a képviselők és az államtitkárok fizetésének 50%-os emelésével ünnepli, a KSH szakembere pedig ígéretet kapott arra, hogy ezért a kalkulációért felterjesztik a matematikai Nobel-díjra. Orbán Viktor szokott pénteki rádióinterjújában elmondta, hogy hiába tartja Magyarország lélegeztető gépeken a teljes Nyugat-Európát, mégis élhetetlenné kezd válni a régió. Példaként említette, hogy már Marbella sem a régi, mára ott is eljutott a lakhatási válság addig a szintig, hogy szinte egyetlen nercsókos kompatibilis lakó ingatlant sem lehet találni. Vagy a magánrepülők leszállópályája van messze, vagy a szuperjaktok számára alkalmas kikötő. Szerencsére a kormány és a rezsicsökkentés a legtöbb magyar nyugdíjast megvédi a hasonló kellemetlenségektől, szóval búsuljanak emiatt a spanyolok, ha már az élhetetlen Nyugat-Európában laknak Magyarország helyett. Kiemelkedően sikeres projektnek nyilvánította a Budapest Airport megvásárlását Nagy Márton nemzetgazdasági miniszter. Az első évben elért 12 forint 81 filléres haszon alapján kiszámolta, hogy csillagidő szerint 63.456-ra megtérülhet a beruházás.
az űrkutatásért felelős minisztéri biztos be is írta az Enterprise űrhajó kalendáriumába, hogy ünnepeljék majd meg a jeles eseményt. Most pedig sporthíreink következnek. Magyarország beadta pályázatát a 2042-es téli olimpia megtartására. Az örvendetes eseményt Németh Szilárd birkózó, a Fidesz alelnöke jelentette be. Beszédében elmondta, hogy ha nem lesz hó, akkor hóágyúzni fogják a vásárhelyi Szánkódombot. Bakter, ez fölolvasta mind az 5 karikát. Beszarás, hát ilyen, ezt föl kéne venni, gyerekek. Ezt tedd már el egy humorosba, tedd el egy humorosba. Tedd már meg nekem, hogy ezt fölírod, jó? Mi van? Mi az, hogy már is én vagyok? Figyelj, akkor ezt léci vágjuk ki. Ez élőben megy. Ez? Persze. De hát ez egy butaság ez a műsor. A háborúpárti ellenzék újra elővette a Lánchíd felújítási tenderének témáját. Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter szerint a brüsszelita erők vágyai teljesen alaptalanok. Igenis, nagyon komoly feltételeknek kellett a pályázóknak megfelelni. A guruló hrivnyákkal működtetett Indirekt 37 hozta nyilvánosságra a tender kiszivárgott dokumentumait, melyek szerint az értékelés úgy történt, hogy Orbán Viktor behívatta Mészáros Lőrincet, és azt kérdezte: te Lölő, figyelj, ha meg tudod mondani a hídfőnél, hogy milyen állatok szobrai vannak, tied lehet a felújítási tender. Ámbrászcet. Határeset, ezért csináljuk inkább úgy, hogy Strómanon keresztül csinálod. A világpolitika legfontosabb híre, hogy Donald Trump új sorozatot kap a Disney csatornán, ahol Mickey egérrel és Plutóval közösen etikettre és artikulált szép beszédre tanítják majd a gyermekeket. És most jöjjön egy örömhír. Orbán Ráhel, a marketing nagyasszonya hosszas keresgélés után megtalálta az egyetemi végzettségét igazoló papírokat. Kiderült, hogy a papa véletlenül a kínai hitelszerződések mappába tette el. Ha nem nézi át, akkor a diplomát is titkosították volna 30 évre. Híradónk vége felé szokás szerint a meteorológushoz fordulok. Mi várható a mai napon? Köszöntök minden kedves nézőt, szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy várni bármit lehet, de szerintem erre kevesen számítottak. A Meteorológiai Intézettől ma se kaptunk információt, mert ugyebár hetek óta a teljes intézet sztrájkol, így tiltakoznak annak a szakember társuknak a kirúgása ellen, aki nem volt hajlandó a kormány elvárásainak megfelelően azt állítani, hogy süt a nap, amikor 3 napja esett az eső. A kormány üzenetét helyettük tolmácsoló időjárás meghatározási operatív törzs pedig ma nem küldött tájékoztatást, hogy mit kéne mondanom, mert nem tudták eldönteni, ma milyen ruha állna jól Nyunyó néninek. Ezért csak annyit tudok mondani, hogy a mai idő, hát az olyan, hogy holnapra majd kiderül. Köszönjük, kedves Péter! Ezután, a nagy megkönnyebbülés után a híradó végére jöjjön egy kedves hír a nagy magyar állatkertből, ahol egy új állatka született. A fajtáját még nem sikerült meghatározni, de a tudósok egyetértenek abban, hogy mekkora egy állat. És mindezek mellett még egy Weber csicska is, vagy csak hogy ilyet is mondjak, The Man,